Sziasztok, drága kedves magyar honfitársaim! Ismét magyarul csinálok egy új analízis videót. Ki másról? Ti másról. Bocs, ez a vicc, ez most már nem fog megöregedni, ez csak nekünk vicces. Na most én az SOS-t választottam, amiről én egyébként már csináltam egy videót angolul. Az volt a legelső videó egyébként, amit láttam róla. Viszont most láttam, hogy van egy új videó, előadás. Gondoltam, akkor csináljunk erről még egyet, és akkor magyarul megcsinálom, mivel nagyon sokan ugye kértétek. Hát azt, hogy magyarul beszéljek, jól is esik magyarul beszélni, és nagyon-nagyon örülök, hogy egyébként van rá igény. Úgyhogy nem is beszélek tovább, nem szaporítom a szót, hallgassuk, mit csinál megint. Je vis, pourquoi je meurs, pourquoi je ris, pourquoi je pleure. Voici le SOS d'un derrière en détresse. J'ai mieux que sur terre. Je veux me prendre à mon sang. Je soldat de ma peau. Je t'ai voulu dans la veille. Sans jamais s'attrape le je toujours confondais la vie avec nos bandes dessinées. Quand deux filles tu métamorphoses, je sens quelque chose qui m'attire. Pourquoi je vis? Pourquoi je meurs? Pourquoi je ris? Pourquoi je pleure?
ki. Hőgőmasina. Igen, hát minek sminkelek már? Komolyan nem tudom. Felesleges. Hát hiába hallottam ugye ezt a performance-ot már elég sokszor, egyszerűen... Ah. Huszon... 24 éve énekelek, és lassan 18 éve tanítok. És egyszerűen, tehát ilyen élményt azért így, meg kell mondjam, nem nagyon tapasztaltam senkitől. És nem magáról a jelenségről beszélek, mint ő, mert voltak azért olyan jelenségek, mint például Freddy. Ő is egy olyan jelenség volt, hogy egyszerűen kiment a színpadra, és tehát egy közül, millió közül is felismerem. Nem csak a jelenség, egyszerűen az élmény minden együtt adja maga az énektechnikától kezdve a lelki érzelmi élményen keresztül olyat nyújt ez az ember, hogy egyszerűen hát még aki ateista is azt mondaná, hogy ezt az ember tényleg nem a világi, és ez biztos, hogy ide leküldték hozzánk, mert már nagyon kellett egy ilyen. Szerintem több ilyen kéne, bár ki tudja, lehet, hogy több ilyen énekessel elég intenzív élményt nyújtana, az biztos. Nem tudom, hogy viselnénk, amikor őt is alig, tehát egy ilyen dalt meghallgat, és egyszerűen az egész életed végig pörög előtted. És olyan érzéseket, olyan dolgokat hoz fel benned, hogy hogy maga a dal se semmi. Az érdekes, hogy ugye maga a dal, amiről énekel, azért nem egy vidám dal. De mégis egyszer annyira jól esik. Nem azt mondom, hogy hallgatni, nyilván az jól esik, hanem az, hogy amikor őt hallgatom, ő tényleg szó szerint egy zeneterápia. Mert olyan mélységekig hatol beléd, hogy olyan élményeket, olyan sebeket szakít föl, amiket föl kell szakítani, mert csak úgy gyógyul az ember, hogyha ezeket az ember kiengedi, feldolgozza. Azzal nyilván nem jut előrébb senki, hogyha elnyomjuk az érzéseket. Ugye nagyon sok, amit csinálunk, hogyha valami fájdalom ér minket, puff, bezárkózunk, elnyomjuk, és így megyünk tovább. Csak az a baj, hogy így nem maradunk nyitva, és így nem fejlődünk. Akármennyire is fáj. Fejlődni csak úgy tudunk, ha minden fájdalom ellenére nyitva tudunk maradni. Mert azzal leszünk többek. Azzal tudunk a következő olyan szituációban már okosabban dönteni, megfontoltabban, mert egy tapasztalattal több. Az ember soha nem a más hibájából tanul, ez egy akkora baromság, a saját hibánkból, mert senki nem járhatja ugyanazt az utat, amit mi. Saját magunk hibájából tanulunk. És egyébként én azt mondanám, hogy szerintem nincs is olyan, hogy hiba, mert ha egyszerűen valami nem abba az irányba megy, ami mi szeretnénk, akkor tanulunk belőle, ennyi. Márpedig ha tanulunk belőle, akkor az nem lehet hiba. És ez a lényeg, hogy ő egyszerűen, alapvetően a zene is nem véletlenül van a zeneterápia, mert sokszor előfordul ugye az, hogy mit tudom, ha meghallgatunk egy dalt, és azt mondjuk, hogy jaj, de rossz emlékeket idéz föl, akkor azt hallgass többször, engedd, hogy feljöjjön az a seb, ami ott el van mélyen raktározva. Na most ő olyan mélyre lemegy, hogy az valami hihetetlen, olyan dolgokat hoz föl az emberből, legalábbis bennem tuti.
szerintem másokba is, mert egyszerűen nincs olyan dala, ami nem sírással végződne részem. Ami azt jelenti, hogy olyan szinten megérinti a lelkemet, a szívemet, olyan mélységekig hatol, hogy tényleg egyszerűen terápiaként hat az emberre. Gyönyörűen énekel. Az ének technikájáról már nem is tudok igazából miket mondani, mert mindent, tehát egyszerűen úgy használja a hangját, mint ahogy mi levegőt veszünk, olyan természetesen. Nyilván ezt a technikát, emögött biztos, hogy tehát nem is kérdés, tehát olyan munka van. Tehát ne higgyétek azt, hogy ha valaki erre születik, annak nem kell tennie semmit érte. Nyilván az, hogy ő így át tudja ezt adni, ez neki egy feladat, tehát ez neki életfeladat. Ő ezért jött, tehát ez nem kérdés. De ezt neki is meg kellett tanulnia, hogy ezt technikailag át tudja adni. Remegek, komolyan mondom, elképesztő, hogy milyen élmény az ember. Tehát olyan munka van mögött, olyan munka, olyan szorgalom, olyan alázat, és ő nem csak erre tanít, nem csak ezt adja nekünk, nem csak az élményt, hanem tényleg erre tanít. Hogy nézzétek meg, micsoda munka, gyakorlás, és mondom még egyszer, alázat, tisztelet a zene iránt, az éneklés iránt, az emberek iránt, a közönség iránt. Ő nagyon-nagyon sokat tanít. Elképesztő. Nem bírom abba hagyni a sírást. És nagyon jó érzés ezt magyarul. Sokan egyébként ugye kéritek, hogy magyarul beszéljek. Eddig azért nem beszéltem egyébként magyarul, azért vannak ezek a videók angolul, mert én külföldön éltem 10 évet, és alapvetően ugye ott kezdődött ez a csatorna, meg a külföldieket is tanítok, velük foglalkozom nagy részt, és nem nagyon volt eddig igény arra, hogy magyarul beszéljek, viszont én már itthon lakom Magyarországon, tehát egy 3 éve, és mostanában kezdtek ugye erre az emberek igényt tartani, hogy magyarul is beszéljek. Jól esik nagyon-nagyon magyarul beszélni erről, és nagyon-nagyon jól esik, hogy kéritek. Megmondom őszintén, hihetetlenül jól esik az a fajta magyar összetartás és támogatás, ami itt Dimas rajongói táborként kialakult, és mert sajnos nagyon-nagyon hiányzik a magyarokból az összetartás. És szerintem ez egy csodálatos dolog, hogy nézzétek meg, hogy ő is képes arra, hogy embereket összekovácsoljon. Ez nem tudom más nemzeteknél hogy van, de ugye a magyaroknál sajnos ez egy nagyon-nagyon nagy hiányosság, hogy nem nagyon van összetartás, inkább féltékenység, inkább egymás könyöklése, pedig nincs rá szükség, és ezt tapasztalom egyébként most nagyon, hogy ez a rajongói tábor, akik ugye szeretik Dimást, annyira összetartanak, és annyira tüneményesek és aranyosak vagytok, hogy ez hihetetlenül jó, és ez remélem csak erősödni fog. És köszönöm nektek, hogy itt vagytok velem együtt. Úgyhogy köszönöm a köszönöm egyrészt az igényt, és ígérem, hogy fogok több magyar videót is csinálni. De mindenképp megcsinálom magyar felirattal is a videókat. Természetesen aki érdeklődik tovább, nyugodtan tehát iratkozzatok föl, lehet kérni még több videót. Engem egyébként megtaláltok a phoenixvocalstudio.com-on, én ott, ugye ez az én énekiskolám, aki esetleg énekórát is szeretne venni, ott megtalál. Van ugye membership oldal is, tehát nagyon sok oldalon megtaláltok. És akkor nagyon remélem, hogy találkozunk a következő videóban, Isten áldjon titeket. Köszönöm szépen, sziasztok!